okay, I got a little secret that I'm only telling you. I'm about to fill you in on all the doings that I do. If you don't already know me, then you're gonna know me soon. Cause I'm headed to the top and I go boom, boom, boom. Like an engine in a rocket, yeah, I'm headed to the moon. And everybody watches when I walk into the room. Working late into the night, it got me waking up at noon. Yeah, I got a different rhythm, it goes boom. Milyen napod van? Itt vagyunk az ANTS-en, mellettem Ámon Olivér, a Markom Racing legrégebbi versenyzője, mellette pedig Kuruc Edina mosolyog, aki a Markom Racing megálmodója, tulajdonosa, mindene. Mit fogunk most itt látni? Mi minden évben ugye itt egy showval készülünk, aminek Olivér szerintem a fő részese, mert ugye ő általában színes gumival megy. Idén elég nehéz volt ezt a színes gumit beszerezni, de Olivér kitett magáért, hogy a nézőket kápráztassa, úgyhogy ezt fogjátok látni most. Ezek a gumik anyagában színezett gumik. Jobb oldalt van egy piros, bal oldalt pedig egy kék, és egyébként nagyjából ugyanúgy tapadnak, mint azok a gumik, amikkel versenyezni szoktunk, és ezeket füstöljük itt szét. Hány lóerős az összes autó? Sok. Szaladgáltál? Szaladgáltam, igen, és próbáltam azt elérni, hogy a versenyzők minél aktívabbak legyenek, ugye nekünk kicsi az a pálya. Oszkár az új autójával próbált engem kerülgetni, úgyhogy jó fáradt vagyok. Irgalmatlan hőség van, főleg egy ilyen show-nál, ahol nincsen tempó, semmi hűtés nincs, úgyhogy brutál hőség, szívod a füstöt, ezen kívül pedig zseniális. Milyen most a kocsit? Még ugyanaz a C600 V12, 6 liter V12-es motor, amit most konkrétan 2 nappal AMTS előtt fejeztünk be, mert teljesen elemeire szedtük a motort és újra összeraktuk, mindent kicseréltünk benne újra, úgyhogy ebben most megint van jó pár év. Tíz éves lesz jövőre a Markom Racing csapat. Gratulálunk! Mi lesz jövőre? A 10. éves születésnapunkra egy nagy bulit csapunk, és erről Olivér fog többet mesélni nektek. Hát a buliról nem tudok mesélni, de készülünk új autóval, új dizájnnal, meg rengeteg meglepetéssel, illetve ajándékokkal itt a nézőink, rajongóink, követőink számára. Honnan jött neked az, hogy drift csapatot alapítasz? A technikai sportok nagyon távol állnak tőlem, semmi közöm hozzá, de amikor Olivért megláttam, akkor azt gondoltam, ugye ebben a Bána Mercivel láttam meg én őt, és azt gondoltam, hogy aki egy hordót egy ekkora autóval így meg tud kerülgetni, abban van potenciál, és hát, ha jó lesz nekem a jövőt nézve, immáron mindjárt 10, vagyis hát mi 10 éve ismerjük egymást idén, és jövőre ugye a csapatunk 10 éves, tehát jó döntést hoztam, úgy gondolom. Még legalább 10 évet. Mennyire nehéz a melód itt? Hát, ha azt a részét veszük, hogy magas sarkúba bedagad az ember lába, akkor eléggé, egyébként nem. És bedagad a lábad? Persze, már be van. Kövess, iratkozz fel, szedd alá!